Nos hát, üdvözlök mindenkit! Jött egy igencsak nagy csomag, amit én most bátorkodok kicsomagolni, úgyhogy anya benne leszek a videóban. Először is a Counter-Strike-os pillangókés, vagy Team Fortress 2-es, vagy whatever, ki-unboxingoljuk a package-t valahogyan, valamilyen módon. Az látszik, hogy jó nagy darab, meg gumifóliában van csomagolva. Jó, ez már jelentős haladás a szabadításban, és nagyon remélem, hogy a csomagban igencsak épp állapotban lesz a termék, és hát a harmadik, mert ez egy gép, amit itt ki-unboxingolok. Úgy. Gyere onnan le, úgy. Fölpaprítjuk a anyagot. És azt kellene megcsinálni, hogy ezt így kihámózni belőle, aztán ki lehessen alulról venni. Úgy. Egyszer, kétszer. Ezt meg kell állni. Esetleg leesik, vagy nem. Oké, kiszabadult a papírból, most már csak ebből a dobozból kéne kiszabadítanunk. Mivel nem nagyon akarom megsérteni a dobozt, ezért nagyon lassan, óvatosan kezelve így felfordítjuk. És ez elméletileg így szét is tud kijönni, vagyunk a számításaim. Így van. Lassan szét is nyílik. Mondjuk egy kicsit fölírtalak. Jó, ez az oldal nyitva van. És ez az oldal is, úgyhogy én már látom. Ezt ide eldobjuk a háttérbe. És akkor jöjjön először ez a kisebb része a cuccnak, ami már bontótérben van. Ja, fordítva a lökés, az mindig segít nekünk. És na, kérem szépen, ebből már lehet árulkodni, hogy mi lesz ez. Haha. Fasza örömbobottában eddig. Na most jöjjön a másik része, ami miatt egy kicsit jobban izgulok, közben a doboz itt felborult. Ezt is kihámozom belőle. Oké. Ez így ennyi. Most már csak ebből kell kihámozni lassan, de komótosan. Már megint fordítva fogom a kést. Hát ez krónikus betegség nálam, úgy tűnik. Egyelőre azt kell mondjam, hogy a kedves eladó néni egész
jó becsomagolt idáig a Machinériát, aminek nagyon örülök egyébként, mert ezeket postázni egy rémálom, mert kétcsöves. Azt hiszem, ennek ez így a teteje így van. Oké. És lejöhet. Hogyha esetleg útban vagyok, akkor sorry, de hát nem vagyok valami profi unboxing videós. És akkor 699 forint, nem 699 forint volt, ez hanem sokkal több. Nem árulom el, mennyiért vettem, mert sokan meg fognak lepődni, és sokan fogni fogják a féket, hogy lehet ezt ennyiért eladni. Lassan szabadul kifele a gumifólia börtönből a gép. Akik nagyon szemfülesek, azok szerintem már rájöttek, hogy mi lehet ez. De egyelőre nem árulni kell semmi különlegesebb titkot. Jó. Ez így. Nagyon jó lesz föltakarítani. Azt már előre látom. És ezt kéne még itt kiszabadítani. Próbálok nem belevágni a műanyagba, lehetőleg. Yes! Oké. Emelni kicsit. Oké. Ezt így megfogom. Ezt így lerobjuk és... Váj! Korai iMac G3-as csoda komputer. Sokan kérdezhetik, hogy ceki, mégis what the fuck is this? Te nem szereted az Apple cuccokat. Na most, az oké, hogy nem szeretem magát a céget a hülye, blőd reklámjaik miatt, meg magát a fanbase sem, a kurva bias véleményük miatt, de ettől függetlenül imádom a régi számítógépeiket, mert hát most nézzétek meg milyen szexi. És hál' Istennek, ahogy nézem így körbe, teljesen épp állapotban megérkezett hozzám, ami egy nagy szó, mert ez egy kétcsöves számítógép. Itt is van egy kis mukiság, ott lehet látni, vagy nem látni, nem tudom, mert nem látok most a kamerára a csatlakozókat, és akkor itt lehetne bekapcsolni. De egyelőre még nem kapcsolom be, mert ugye tél van, és amikor tél van és behozod a hidegből a melegbe a gépet, akkor hát az nem jó eredményez, ugye párás lesz a belseje, úgyhogy meg kell várni, míg elpárolog róla a pára. Mondjuk ezt most hülyén fogalmaztam meg, de szerintem tudjátok, hogy mire gondolok. Na úgyhogy ez egyelőre ennyi. Amint kész leszek, amint használható hőmérsékletre felmegy a gép, nem tudok beszélni, mindegy. Szóval amint használhatóvá válik a gép, akkor majd megmutatom. Együtt fogjuk először kipróbálni. Most láttam, jó sötét volt a videó, úgyhogy tök jó kis unboxing ez eddig. Na, akkor kapcsoljuk be a gépet. Egyből meg is szólalt az ikonikus bong hang. És lassan életre kell a gépecske. Bocsánat. Wow. A vibrálás elnézést, de
ilyen képcsöves monitort egy kicsit macera lekamerázni. És az az igazság, hogy jelenleg Mac OS X fut rajta, ami ehhez a géphez egy kicsit túl új. Tudni kell, hogy ez egy elég korai iMac darab, és ezekre inkább Mac OS 9-et ajánlanak a legtöbb fórumon, hogy azt érdemes telepíteni. Úgyhogy most bátorkodtam szóval bártorkodtam csinálni egy floppy CD-t, ami rajta van maga a telepítő. Sajnos nem újraírható, hanem sima CD-re. Úgyhogy újra telepítem. Ráadásul német nyelvből, hogy látszik is. Remélem azért fókuszban van a cucc. És szépen lassan betöltődik itt nekünk. Jó kis HDD hang is, azért remélem hallatszik. És azért most lehetett látni, hogy milyen sokáig tartott, mire betöltött, úgyhogy tényleg jobban jár az ember, hogyha újra telepíti, inkább 9.2-essel. De egyébként működőképes. Nem sok minden van rajta, ez mint kiderült egy német iskolai számítógép volt, mert német nyelvű egyértelműen, és van rajta egy csomó ilyen iskolai dokumentum, meg Word, meg PowerPoint, úgyhogy igen, ezt én újra fogom telepíteni, és meg is mutatom. Így jön ki a CD meghajtó, és akkor így bele lehet ezt a csodálatos írott lemezt tenni, és akkor várunk egy kicsit, hogy beolvassa, aztán lehet telepíteni. Mondjuk ahhoz inkább jobb lenne, ha újra lenne indítva a gép, és akkor úgy lenne betöltve. Install macOS 9.2.pdf. Meglepő, hogy ezen van Acrobat Reader is. Jó kis Adobe programok, ugye? Azok itt Apple-en voltak nagyon nagy számok, bár gondolom Acrobat az elég sok gépen volt, ez hát lényegében a kézikönyv. Úgyhogy ja, innen akár telepíteni is lehetne, de hát mivel ugye ez egy újabb verzió, ezért nem fogja megengedni a gép. És megmutatom a billentyűzetet, mert ez is érdekes. Itt van egy ejektáló gomb, ha ezt megnyomjuk, akkor ki fog jönni a lemez. Így van. Ezt én most elrakom ide. És nézzük meg a billentyűzetet, mert ez igencsak érdekes számomra. Szóval ez egy magyar kiosztású billentyűzet. Na, fókuszálj rendesen nekem. És igen, magyar kiosztású, és érdekes, hogy itt insert helyett segíts van, ami nem tudom mit akar jelenteni. Ugye hangerő gombok, szépen működik, és itt ESC helyett L van írva, nem tudom miért, gondolom escape helyett elmenekülni akar lenni. Hoppá, a kábel kicsit útban van, meg lenyomtam a mute gombot, nem baj. Szóval igen, működőképes, nagyon örülök neki, hogy épségbe ideért, és most újra fogom telepíteni a gépet macOS 9-el. Kezd lassan besötétedni, úgyhogy felkapcsoltam itt a villanyt. Na, újra telepítettem. Kicsit tovább kell lenyomni. Ezt is megtanultuk. És most már sima macOS 9.2.1 van rajta. Ahogy lennie kell. Örömbódottál van. És a kérdés az, hogy most mit fogok ezzel csinálni?
jogos lehet a kérdés. Nem tudom, majd valamit kitalálok. Minden bizonnyal rakni fogok rá játékokat, megnézem, hogy hogy futnak rajta. Minden bizony ez legjobb ilyen 2D-s játékokhoz, tehát ilyen kaland point and click játékokhoz, meg platformerekhez, meg esetleg régebbi 3D-s játékokhoz, például Quake, vagy akár Unreal is, nem tudom, meg kell nézni. És igen, ehhez van ilyen jó kis iMac-hez kosztümizált téma is, alapból járt a telepítőben, úgyhogy nagyon frankó. Na, úgyhogy ennyi lenne ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, és sziasztok! Na, egy kicsit korai volt az elköszönés, de köszi, sziasztok!